Sümegi István urat köszöntöm a stúdiókban, aki a Szilas tér Egyesület egyik alapító tagja. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Önnek is, meg a nézőknek is. Leginkább azért kértük, hogy a Szilas tér Egyesület valamely tagjával beszélgethessünk, mert hogy a tévénkben, a Háttér magazinunkban éppen talán ezekben a napokban láthatták a nézők azokat a felvételeket, amik a legutóbbi kerepesi közmeghallgatásról készültek, ahol ugye nem tervezett napirendként, de elég nagy időintervallumban foglalkoztak a résztvevők, a helyben lévők a Szilas tér Egyesület egyik legutóbbi, hogy is mondjam, kezdeményezésével. Hát egészen konkrétan arról van szó, hogy önök ott mindenki tudtára hozták, már annak is, aki eddig nem vette volna észre, hogy egy rendelettervezet készül, ami főleg a Szilas ligetieket, de akár a magyaródiakat vagy a kerepesieket is nagyban érinti. Ez pedig az úgynevezett Lex Hungaroring, amelyik egy korábban született rendeletet módosítani, és ebben bizonyos zajértékeket megemelnének, és bizonyos időre felmentést is kapna a Hungaroring az alól, hogy betartsa még azokat az értékeket is. De nem akarom elvenni öntől ezt a kenyerét, hiszen azért jöttünk, hogy ön beszéljen róla. Első körben azonban szeretném, hogy egy pár szót mondani a Szilas tér Egyesületről, mert én azt hiszem, hogy sokan vannak, akik ismerik önöket, mi magunk is találkoztunk már, akár zajtüntetésen és egyebek, de többen vannak, akik talán nem tudnak önökről. A adás közöttünk elég nagy. Mondan, igen, akkor pár szót. Hogyne, természetesen. Van hasonlóság mi egyesületünk és az önök televíziója között, mert körülbelül egy időben kezdtük el a tevékenységünket. És kettő nevében van Szilas? Szilas is van a nevünkben. Az első ilyen eseménykor már kapcsolatba kerültünk. Ez volt ez a bizonyos tüntetés, amiről az előbb Zsalakó úr beszélt. Az egyesületünk az akkor alakult, amikor a Hungaroring működésében az előző évekhez képest, ez mintegy 10 évvel ezelőttre tehető, egy gyökeres változás következett be. Az addigi olyan jellegű pályahasználattól, ami nem merült ki másban, mint a Forma 1-es futamok megrendezése, és azt hiszem egy kamionverseny. Az új menedzsment, élén Palik László úrra, elhatározta, hogy évről évre jelentősen kibővíti a tevékenységet, ami nem is lett volna az égvilágon, semmi problémát nem jelentett volna. Nem szóltunk volna abban az esetben, hogyha ez a tevékenység ez nem úgy befolyásolja az ott lakók életét, ahogy befolyásolta. Miben nyilvánult ez meg? Kezdetben csak motoros versenyek voltak, aztán jöttek éjszakai gyorsulási versenyek, hát az volt a legborzalmasabb az egészben, és akkor mi helyiek jó páran úgy gondoltuk, hogy ezzel nem valamit tenni kéne, ez tarthatatlan ügy, állapot. Megpróbáltunk érdeklődni, hogy ez a terület kihez tartozik, akkor még a kezdetben Magyarország önkormányzatához tartozott ennek a szabályozása, később átkerült a környezetvédelemhez, központosították. Mindenféle kérelmekkel, beadványokkal próbáltunk eredményt elérni, és azt gondolom, hogy egy pár éves munka után ennek meg is lett az eredménye. Többek között az éjszakai versenyeket, azokat teljesen eltörölték. Bizonyos pályahasználati rendszabályokat bevezettek, aminek érezhető hatása volt. Mindemellett a rendezvények javarésze, az évi 200 napból legalább a fele, az elviselhetetlen zajterheléssel járt. Hogy tegyük hozzá, hogy ugye a korábbi két verseny, a kamionverseny és a nagy Hungar Forma 1-es verseny mellett odáig jutottunk, hogy 210 napon folynak ma már a versenyek. Pontosan. És hát ezek között vannak olyanok is, amik jelentőségükben lényegesen kisebbek, mint a Forma 1.
Így van. Hanghatásukban viszont 15-ösök. Sőt, én azt mondanám, hogy némelyik még a Forma 1-en túl tesz. Tudnék, ezeknek a nagyon zajos rendezvényeknek a zaja, az talán azt lehet mondani, hogy egyre inkább növekvő a járművek számával arányosan, ami egyre nagyobb mennyiségű. A Forma 1-be pedig bevezettek olyan szabályokat, olyan rendelkezéseket, amelyik a Forma 1-es autók zajkibocsátására is minket érintően pozitív hatással volt. Volt, aki azt negatívnak értékelte, mert a nagy sportrajongók azok inkább a hanghatást szeretik. Ha jól tudom, akkor önöknek abban is szerepük volt, de javítson ki, ez nem így van, hogy felhívják a figyelmet arra, hogy a Hungaroringre bizony vonatkoznak mindazok a korlátok, amik bármilyen más nagyvállalatra, egy hűrészüzemre vagy bárkire. Így van. Holott a viselkedésben ez nem igazán tükröződött. És ha jól tudom, önök segítettek abban, hogy ezt kimondja a bizonyos hatóság, hogy a Hungaroringnek bizony be kell tartani a jogszabályokat. Ombudsmanhoz fordultunk ez ügyben. Az ombudsman egy nagyon komoly, ilyen jó vastag, mert nem emlékszem, hogy néhány száz oldalas tanulmányt készített akkoriban a zöld ombudsmannak. A jövő nemzedékek országos biztosának volt egy olyan apparátusa, ma már nincsen, aki egy olyan nagyon komoly szakmai anyagot tett le, egyrészt zajszakmai része volt ennek, ami jelentős, a másik pedig a jogi háttér elemzése, ami minket nagyon nagy bizakodással töltött el, de sajnos ez a hivatal eléggé leépült, és nem tudta folytatni ezt a tevékenységet. Tulajdonképpen majdnem, hogy egyedül maradtunk volna, ha volt ombudsman, dr. Fülöp Sándor, az ő általa vezetett EMLA nevű környezetvédelmi szervezeten keresztül nem segíti továbbra is a munkánkat, ingyenes jogi támogatást adott, nyújt nekünk a mai napig, és ez rendkívül megkönnyíti azt, hogy ebbe a nehéz jogi útvesztőkkel teletűzdelt úton előre tudjunk haladni. De hát menet közben azért csak volt valamiféle, én ezt nem tudom pontosan, de láttam egy okiratot, amelyben mint a fej szólítanák a Hungaroringet, hogy ezek a határértékek őrájuk is vonatkoznak, és számtalan tessék betartani. Számtalan ilyen volt. Ugye, mint minden ilyen végzés, megtámadható. Lehet fellebbezni, ezek mind-mind húzták az időt, ezért tartunk 11 néhány év után ott, ahol tartunk, illetőleg most idén tavasszal született egy olyan bírósági végzés, amelyik előírja a Hungaroringnek azt, hogy bizonyos határértékeket be kell tartani, különben mindenféle retorziók lesznek, korlátozzák a működését, stb. Nekünk az az érzésünk, hogy ez a bizonyos jogszabálymódosítás, ez ennek a kivédésére született. Igen, elég valószínűleg tűnik, hogy ez a kiskapu, vagy ez lehetne a kiskapu. Tehát itt egész konkrétan arról van szó, hogy a Földművelési Minisztériumon belül, vagy az ő előterjesztésükre kerülne be ez a miniszteri rendeletről van szó, ugye nem is kormányrendeletről. Így van. Na, én nem mondom, hogy a miniszter kis ember, de ebből is látszik, hogy azt gondolom, hogy ennél magasabb szintű jogszabályok is vannak, amivel lehetne szabályozni ezt a kérdést, de egy miniszteri rendelettel csak úgy elintézni. Na mindegy, tehát végül is itt arról van szó, és akkor mondja ön konkrétan, tehát hogy az átlagos zajkibocsátási érték az 50, és ehelyett 55-re akarják emelni, vagy hogy is van? Ez pontosan így van, illetve ez egy összetett dolog ennek a régi rendeletnek a megváltoztatása. A módosító, jogszabály módosító tervezetnek a lényege az, hogy azért kell ezt a módosítást végrehajtani, mert a Hungaroring működése az egy olyan nagy népgazdasági érdek, hogy
ezt mindenféleképpen valahogy meg kell oldani, hogy működése jogszabályi keretek között történjen. Na most, hogyha ezt más módon nem lehet, akkor jogszabálymódosítással kívánják megoldani. A rendelettervezetben szó esik arról, hogy a jogszabálymódosítás azért az egyedüli megoldás, mert műszaki intézkedésekkel a zajt nem lehet csökkenteni. Na most itt van az alapvető koncepciós eltérés a valóságtól. Tudnélik, a Hungaroring többször volt kötelezve arra, hogy zajvédelmi intézkedési terveket nyújtson be. Nyilván egy ilyen tervet, előzőleg hatástanulmányok, mérések, modellek készítése, számítások, méretedések előznek meg, ami után a szakértő cég kiad egy olyan szakvéleményt, amely vázolja, hogy milyen most a helyzet, mit lehetne tenni, milyen műszaki intézkedéseket lehetne tenni annak érdekében, hogy csökkenjen. Az egyik ilyen legkomolyabb ilyen tanulmány a Fonor Kft.-nek, egy nagyon neves cégnek a tanulmánya. Készítette Magyarul is, ugye, a tanulmány van, így van, így van. A Fonor Kft.-nek a szakértői olyan komoly szaktekintélyek, akik szimpóziumokon adnak elő, értekezéseket írnak, tehát vitathatatlan az ő szakmai hozzáértésük. Ez a Fonor Kft. Elkészítette egy olyan tanulmányt, amelyikben nagy vonalakban azt lehet mondani, hogy a túllépést többféle rendezvény mérésével azt mondta, hogy körülbelül olyan 7 decibeles átlagos szintre teszi. Bocsánat, ezt még egyszer, hogy... hogy tehát átlag 7 deciben az, aki van... Azt lehet mondani, hogy átlagosan. Nyilván, hogy ennél van, amikor bizonyos rendezvényeknél, kiemelt rendezvényeknél van, nagyon zajos rendezvényeknél ennél lehet magasabb is, de ő azt mondja, hogy körülbelül az, ami a túlnyomó esetek részében fennálló túllépés, az olyan 7 decibel körül. A túllépés. A túllépés. A plusz. Bocsánat, azért mondom. A plusz, tehát a határérték feletti. A határérték meg 50? A határérték a nappali az 50, így van, és ugye nem is beszélünk másról, csak a nappaliról, mert az éjszakai rendezvényeket azokat... Akkor most gyorsan mondjuk el, mert aztán ezen a lakossági fórumon, vagy rendezvényen is elhangzott, hogy ugye nehogy azt higgye bárki, hogy ha az 55 öttel lépem túl, az 10%-os már legalábbis nem. A zajhatárértéknél, és most mondjuk el, hogy miért? Hát azért, mert ugye ez nem lineáris skálán mért mértékegység, ez egy logaritmikus skálán mért, ami azért olyan, mert az ember fülének a fiziológiai tulajdonságai az illeszkedően kellett egy olyan skálát találni, amin ez a szakemberek számára jobban kezelhető. Világos, így tudják kifejezni, azt tudjuk, hogy ott, ahol 57, ott a súlyos egészen távol. Pontosan én most azt számoltam ki, hogy a tervezett 50 helyett 55-re fogják megemelni, vagy szeretnék, reméljük, hogy csak szeretnék megemelni a határértéket. Ez mint egy háromszoros hangnyomásszint, hangteljesítmény növekedést eredményez. Azt hozzá kell tenni, bárki ellenőrizheti, a Wikipédiában be kell írni azt, hogy zajszennyezés, és ott kiírja azt, hogy 65 decibel fölött már zajszennyezésről beszélünk, 60 decibel körül viszont már megjelennek a különféle fiziológiai panaszok, stressz, vérnyomás emelkedés. De azért kell a fűnyírógépem nélkül dugót használni, meg az nem feltétlenül fontos, tudnék azért az, hogy mennyire zavaró ez az embernek, ennek az időtartama és a monotonitása, ez a frekvenciája, ezek mind-mind meghatározó dolgok. Én elviselem a fűnyírást, meg az enyémet is, mert tudom, hogy időnként le kell nyírni egy benzines fűkassa, egy láncfűrész. Tud, de nincs annyi, tehát az nem annyira vészes és zavaró. Világos. Szóval tulajdonképpen arról szól a történet, hogy jelen pillanatban a Földművelési Minisztériumban szerepel, napirenden szerepel, és
közeljövőben aláírásra kerülhet, ha nem tiltakozunk elegen ellene. Igen. Egy olyan korábbi rendeletnek a módosítása, amelyik nemhogy korlátozná a Hungaroring zajkibocsátását, hanem ránézésre 5%-kal vagy 10%-kal meg is emeli a lehetőségeit, gyakorlatilag meg háromszorosára növekedhet. Így van. Határérték. Miközben ugye 30 vagy 40 napra még felmentést is adnak. 40 neki. Napra mindezt 70 decibelre szeretnék felemelni. Azzal az indokkal, hogy a pálya alkalmas nemzetközi licenszhez kötött rendezvények meg, lebonyolítására, és ezek a nemzetközi licenszhez kötött rendezvények, ezek leginkább magas zajjal járnak. Ez idáig rendben is van, az is rendben van, hogy én nem vitatom ennek a népgazdasági jelentőségét, vagy legalábbis nem olyan nagyon valahol leírtak, nem olyan nagyon is, hogy mennyi pénzt hoz ez. Igen, az az igazság, hogy például a Forma 1 is egy ilyen rendezvény, és a világ legtöbb országában veszteséges. Nálunk azért tudják az úgynevezett sportközgazdászok nyereségesnek kihozni, mert egy bizonyos eszmei országimázs összeget hozzátesznek, tehát forintosítanak egy ilyet. Azt, hogy ez milyen alapon, azt én nem tudom, de ez az, ami miatt Magyarországon ezt népgazdasági előnyösnek tartják, máshol meg veszteségnek. Na, ugye a közmeghallgatáson is elmondták önök is, és mindig mindenki igyekszik hangsúlyozni, hogy nem a Hungaroring ellen beszélünk. Nem arról beszélünk, hogy nem fontos nemzetgazdasági érdek, nem arról beszélünk, hogy nem országimás, arról beszélünk, ami már sokkal inkább túlnő ezen, amikor már iparszerűen akár egy motorosnak a hangtompító nélküli eszköz kipróbálásáért, gondolom jó vaskos bevételért kölcsön adják a pályát, és ez egyik legszörnyűbb, amikor egy motoros kering, és na, szóval nem akarom én ezt tovább fokozni, tehát hogy innen is üzenjük mindenkinek, hogy nem a Hungaroring ellen beszélünk. Meg arról, nem is a Forma 1 ellen, mert nagyon sokan keverik össze. Így van. Meg hogyha valaki azt mondja, hogy ez pénzbe kerül, akkor önök nyugodtan elmondhatják. Nem tudom, ki végzett egy ilyen felmérés, de hát a térségben, ha csak azt számoljuk, hogy legalább 2000 lakóházat érint az, hogy több millió forinttal csökken az értéke, mert így van. Amikor mi kiköltöztünk, nem tudom, tőzsgyökerese vagy gyűjtment a térségben, de amikor mi kiköltöztünk 20-valány évvel ezelőtt, akkor azért jöttünk, mert csendes környék, tudtuk, hogy itt a Hungaroring, ezzel együtt ez egy csendes, barátságos így van. Környék. És akkoriban még bízhattunk abba, hogy ez nem is fog változni, tudnélik a Hungaroring eredeti környezetvédelmi működési engedélye az az évi 3 Forma 1-es futam megrendezésére vonatkozott. Amikor ugye ez a tevékenység, ahogy említettem, az elején elkezdett kibővülni, attól kezdve arra a kibővült tevékenységre már nem volt semmiféle engedély, és ez a helyzet a mai napig fennáll. Na most ezzel együtt én azt gondolom, hogy ugye nem csak önök kell, hogy tegyenek ezzel ellen valamit. Én nagyon örültem, hogy végül is a közmeghallgatáson a polgármester úr felolvasott egy levelet, gondolom az önök beadványára tőlünk indult a dolog. Reagálva, amelyben Kerepes önkormányzata is egyhangulag arról határozott, hogy tiltakozik ezzel ellen, és eljutatta a minisztériumba ezt a levelet az illetékes államtitkárságra. Igen. A jelenlévő országgyűlési képviselő Vécsei László is ígéretet tett arra, hogy megpróbálja a lobby tevékenységét kifejteni. De itt egy nyílt levél, amit önök írtak, megint csak az alapvető jogok országgyűlési biztosának, a földművelősügyi miniszternek, ugye most is vannak ilyen beadványok, amik folyamatosan jönnek-mennek. Elég-e ez az a kérdés? Mit lehet még tenni? Jó kérdés. Én úgy érzem, hogy amit mi, mint civilek, megtehetünk, azt megtettük. Ki mondta már valaki, hogy az alaptörvénybe ütközik? Igen. Ki mondta? Ki? Ezt az alkotmánybíróság. A jelenlegi összetételű alkotmánybíróság néhány évvel ezelőtt mondta ki. Akkor meg lehet tenni?
Jó kérdés. Nem tudjuk, hogy meg fogják-e tenni. Én bízom benne, hogy nem fogják megtenni, mert hogyha ennek a rendelettervezetnek a kidolgozói szembesülnek azzal a szerintünk nagyon alaposan, körültekintően összeállított anyaggal, amiben mi felsoroljuk a jogi és szakmai érveinket, akkor be kell, hogy lássák, hogy ezt a rendeletet így ebben a formában nem szabad meghozni. Nem lehet azt csinálni, hogy 40 napra adnak felmentést a licenzíjas versenyekre hivatkozva, holott ebből a fajta versenyből az eddigi tapasztalatuk alapján 4-5 került megrendezésre, hogyha mindegyiket 3 nappal veszem, akkor is egy 11 néhány napról beszélünk. Nem 40 napra szabad felemelni, és nem 70 decibelre szabad felemelni a határértéket. Tudnék, a jelen tapasztalatok mérések alapján a nagyon zajos napok száma körülbelül 70 decibel környékén mozog. Na most, amennyiben a jogszabály módosító tervezetben azt írják le, hogy a kivételezett napoknál 70 decibelre kívánják megemelni a határértéket, ez burkoltan magába foglalja azt a szándékot, miszerint a 70-et, ami eddig is ugye fönt állt ezeken a nem is kívánják zajcsökkentő műszaki beruházásokkal csökkenteni. Ez nyilvánvaló, ugye? Ne haragudjon, ellent kell mondanom. Igen? Én sokáig, 2 vagy 3 éven keresztül tanúja voltam, hogy Mogyoródkerepes polgármesterei, valamint az éppen ügyeletes Hungaroring elnök vezérigazgató fát ültetnek, már legalább 9 fát ültettek. Az már erdősáv. Szóval ugye szó volt erről, hogy erdősávval védjük. Igen. Szó van arról, hogy az összekötő út, ami az M3-as, M0-as összekötő lesz, annak a kivitelezése során úgy építik meg majd az ott lévő műtárgyakat, hogy azok is zajvéd, de ezért nem egy komplex terv, semmiképp sem az. Tudja, az a helyzet, hogy nekem az jutott eszembe, hogy lehet, hogy csak időkérdése, ki kell várnunk. Operatőr kollégám, aki az ön arcát veszi, éppen idefelé jövett, mesélt el, hogy volt szerencséje kipróbálni egy elektromos golfot. Igen. Baráti alapon bele tudott ülni, és mi csodálatos élmény, hogy odalépés hangtalan. Pár év, uram, sík lesz. Ez nagyon szépen hangzik. Addig is. Csak az életünk megy rá. Addig is el kell viselni. A másik, én ebben azért annyira nem vagyok biztos, tudnék, a motorsport rajongók javarésze kimondottan ezek miatt, a hanghatások miatt megy a lehető legközelebb a pályához, stb. Ez ennek a pályának egyébként egy különleges feelingje, a Hungaroringnek, tudnélik, bármilyen ilyen nemzetközi versenyt, én a Forma 1-eket szoktam inkább nézni, megnézek a televízióba, akkor azt látom, hogy az aszfaltcsík két oldalán, az alsó részében körülbelül ilyen derékmagasságig egyrészt ütközés csillapító tömör fal van, ami egyben nagyon jó, mert a hanghatás az a legközelebbi rész zajcsillapító is, és afölött pedig a pálya fölé behajló, de mindkét oldalt az aszfaltcsík fölé behajló, átlátszó zajvédő falak vannak. Na most az nagyon érdekes, hogy akkoriban, amikor ezeket a hatástanulmányokat és zajcsökkentő megoldásokat terveztette a Hungaroring, azért mondom, hogy terveztette, mert elő volt írva nekik, hogy terveztessen, akkor a Hungaroring azt az információt adta a tervezőknek, hogy a pálya közvetlen közelébe elhelyezett zajvédő műtárgyaknak az elhelyezése a nemzetközi versenyszabályzat és biztonságtechnikai szabályzat miatt nem lehetséges. Ehhez képest, amikor elkezdtem nézegetni a fotogalériákat interneten a különböző külföldi pályákról, amikor elkezdtem nézegetni a versenyeket, akkor a legnagyobb megdöbbenéssel tapasztaltam, hogy bizony ezek a zajcsökkentő beruházások megvalósultak más országokban, ugyanazokon a Forma 1-es versenyeken, mint amiknél ugye itt a Hungaroring azt mondta, hogy ez nem lehetséges. De hát mi nem is a Forma 1-es versenyek ellen tiltakozunk. És ez meg lenne, és akkor meg az lenne, a többinél akkor is hatásos lenne. Hát búcsúzol még annyit, hogy nem tudom, azt biztosan hallotta azt a térségünkre adoptált viccet, mi szerint a riporter itt jár egy, nem a Forma 1, egy más hangos verseny idején. Igen. Mondjuk Szilassziget határán és a Labanc kocsmánál megszólít egy bácsikát, aki ott ül a fröccsemet, hogy mondja bátyám, és nem zavarja magát ez a
zajit, és a bácsi meg azt mondja, nem, valahogy itt tartunk. Igen. Simeg úr, nagyon szépen köszönjük, és sok sikert kívánunk mindannyiunk érdekében. Köszönjük. Azon leszünk, hogy sikeresek legyünk.